Sose gondoltam volna, hogy egyszer a Budapest reptéren fogok kínai kaját enni, ráadásul nem akármilyet, ugyanis megnyílt a Budapest reptér legújabb food marketje, de hogy hogyan is találunk oda, most jöttem át a biztonsági ellenőrzésen, és balra fordulva irány az emelet. Most nyáron nyílt meg a food courton belül a legújabb food market itt a Budapest reptéren, ahol nem csak jól lakunk, hanem igazi részesei lehetünk egy gasztrókalandnak, de hogy hű legyek magamhoz, az ázsiai sarkot nézem meg először. Wow! Látom ám, hogy közben frissen készülnek az ételek, de amúgy itt a Dao Dao ázsiai konyhánál, ha jól látom, teljes látványkonyhával találkozhatunk, szóval nem kell bajkodni azzal, hogy mi is van az étlapon, teljesen látjuk őket, és ami nagyon-nagyon tetszik, és nekem egy abszolút kedvencem repülés előtt egy ázsiai gyomornak a különleges rámenek. Van csirkés, rákos és tom yum leves alapú rámen, mindjárt meg is kóstolok egyet. Kis rendeltem a kóstolóadagot. A számomra nagyon-nagyon nagy érték, hogy most már tényleg nem csak a hamburgerek és több hamburgerek közül lehet választani, hanem frissen készített ételek is vannak itt a food marketen, de azért kritikus leszek, hogy milyen az ázsiai étel. És egy rákosat rendeltem, szépen jó nagy darab rákok vannak, garnéra rákok vannak benne, és ahogy láttátok, hogy boltból kiveszem a tésztát, és nincsen szétáztatva a leves alaplében, és előbb mesélte a séf, hogy azért hajnalban már elkezdik főzni, és órákon keresztül főzik a különböző alapleveket, és amikor kirendeljük az alapot, a leves betétet, frissen öntik rá a kortyogó, ugye? A fortyokó? Nem kortyokó. Szóval frissen öntik rá a forró levest. A kis tojásos tészta. Benne répa, egy kis zöldség, rák is kellően roppanos. Hát de ez adja magát, szerintem ezt a levest nyugodtan lehetné inni. Nagyon jó a fűszerezése. Nekem ilyen kicsit ilyen csirke alaplé hatásúnak tűnik, de érezhető a szójaszósz és egy picit ilyen ázsiai fűszerezés. Imádom, hogy végig melegíti a testemet. Azért egy kis klasszikus is kirendeltem nektek. Egy adagban 3 darab tavaszi tekers, és ez nem az a miniatűr tavaszi tekers, jó nagy. Kis édes csilivel szolgálták. Hú, de roppanos. Milyen töltelék ez? Megmernék rá esküdni, hogy egy picit ilyen hoisin szószos, csirkés, zöldséges töltelék. Nézzétek, milyen jó szaftos. Ez nem az a tipik babcsírás, zöldséges töltelék, elég húsdomináns, és önmagában édes chili nélkül is fantasztikus a fűszerezése. Enyhén édeskés, és nagyon szaftos. Itt a food marketen belül amúgy igazán nemzetközi konyhával tudunk találkozni. Ugye most voltunk a Dao Dao-nál, van itt olasz étterem, van egy nagyon tipikus paprika magyar étterem, és nekem személyes kedvencem, és nagyon-nagyon jó, hogy ilyen magyar kuriózum is van, a chimney cake. Magyarul kürtös kalács. Azért nagyon tetszik ez a rész, mert hogy amellett, hogy nagyon finom ugye ez a desszert, Kínában is már egyre többen ismerik a chimney cake fogalmát, ugye különböző fahéjas, csokis, fagyival töltött, mindenféléből lehet kapni, és ugye megint a gasztronómián keresztül egy kicsit megismerjük a kultúrát is, és ugye a kínai utasok számára is például nagyon jó, hogy nem csak a nemzetközi márkák, hanem nagyon tipik magyar ételekkel is tudunk találkozni. Most itt a választék elég jó, van klasszikus, fahéjas, kakaós, pisztáciás és diós, de én maradnék a fahéjasnál, mert nekem az a kedvencem, de mindjárt ki is kérek egyet.
így látni, azért a párából is látható, hogy tényleg frissen készült, itt gyúrják a tésztát, ott frissen forgatva sütik ki, jó melegen lehet kapni, és ugye ami a legjobb, hogyha nem tudod elfogyasztani, akkor felszállunk a repcsire, és tudjuk folytatni az élvezetet. A frissen kisütött kürtös kalácsnál nincsen jobb. Meleg, kívül ropogós, belül meg annyira puha. Egy nagyon frisset választottam. És igazából most a leveses, meleg rámen után ez a kis fahéjas, nem túl édes desszert nagyon-nagyon jól esik. Egy kis kávé hiányzik még, de ha jól látom, nyílt egy Starbucks is itt a reptéren. Jó, tudom, hogy kávét emlegettem, de hát megláttam a hideg matcha latte opciót, és nem tudtam ellenállni. Cukrot egyáltalán nem teszek bele, nagyon finom, ha ismeritek a matchát, akkor tudjátok, hogy milyen jó kis zöldás, frissítő íze van, és ami nekem különösen pluszpont, hogy a Starbucksnál ugye van töltő lehetőség, szóval aki indulás előtt már lemerült, akkor ide le tud ülni és tölteni is tud. De az első körös kóstolás az ázsiai kaja, a kürtös kalács, Starbucks pipa, még tartogatok nektek további tesztelős helyeket. Tudjátok, hogy nagyon szeretek nektek rejtett gyöngyszemeket mutatni, ugyanis itt a reptéren az előző Food Market-tel Seehansenben a Leroy mögött picit eldugottan megnyílt idén a Frank's Deli nevű hely, ami a különleges hotdogjairól és a frissen csapott magyar kézműves söreiről híres. Általában, amikor hotdogról beszélünk, akkor mindenkinek inkább az jut eszébe, hogy sok kifli, kevés virsli, és a Frank's Deli-ben teljesen újra gondolták a hotdog fogalmát, ugyanis nemhogy nem a tipik amerikai pufasztott kifliben csomagolják, egy házi, hosszúkás lepényben van frissen betöltve a különböző kolbász, és vannak fix menük, most itt látni a étlapon is, hogy van a cheesy grill dog, spicy grill dog, Frank's grill dog, és ami nagyon különleges, lehet saját magadnak is kiválasztani, és különböző kolbászok közül lehet például csípős paprikás, sajtos, anguszos. Most az egyszerűség kedvéért a Frank's grill dogot kértem, ugye a zászlós hajós grill dogot, amiben szarvas kolbász van. Nézzétek, mekkora? Ez azért van súlya ennek a hotdognak. Mindjárt megpiszkáljuk, hogy mi van benne. A szarvas kolbászra van egy nagyon jó kis coleslaw, egy kis hagyma, és lehet rá kérni ketchupot, majonéz vagy mustárt is, ami a tipik hotdog feltét, de most direkt nem kértem, hogy megkóstoljam a saját ízét, de kaptunk mellé, mi is ez? Jó. De kaptunk mellé egy kis paradicsom szálcát is, és lehet ugye klasszikus hasáb, és inkább édes burgonyát kértem, mert ha nem lennék terhes, akkor feltétlenül kipróbáltam volna frissen csapott Cece sört. Én nem ismertem korábban ezt a magyar kézműves sörmárkát, de nagyon tetszik a neve, hogy Cece. És különböző típusúak vannak, szóval ha egy igazán ilyen frissítő, különleges falatra vársz, akkor érdemes felkutatni itt a reptéren Leroy mögött ezt az új kis rejtett helyet. De most eleget beszéltem, hiszen itt vár a főszereplő, hogy megkóstoljam. Még egy falat, hogy biztos legyek benne. Na, ebben a hotdogban van hús. Nem egyből, nem esik össze először is a kifli, mert egy jó kis lepény állagú kenyérben van benne, és nézzétek, milyen szaftos a kolbász. Nagyon jó a hosszú saláta és a savanyított hagymának az aránya. Mártogassunk is egy kicsit azért. Előbb a tavaszi tekercset is így mártogattam, csak most ez egy kicsit más falat. Azért sok pozitív jelzővel lehetne jellemezni ezt a hotdogot, és erre biztosan nem lehet azt mondani, hogy sok kifli, kevés virsli.
Viszont még az a nagyon különleges hírem van, hogy a Franks Daily jelenleg csak a Budapest reptéren található, ezért érdemes amúgy egy kicsit korábban indulni otthonról, ha ki szeretnétek próbálni ezt a helyet. Most már azért kezdek nagyon jól lakni, azért még mutatnék nektek 2 kis helyet, ami el van rejtve ismét, és nem itt a food courtban található. Gyertek! Ha esetleg 2 áról indulna a gépet, akkor feltétlenül ajánlom figyelmetbe a Soho Coffee and Kitchen nevű helyet, amellett, hogy ez a rész azért picit csendesebb a food courtnál, és hogyha nem akarod annyira a tömeget, akkor itt egy nyugodtabb környezetben, és nem csak szendvicseket, grab and go kávét lehetne kapni, hanem bruncholni is tudsz. Az egyik kedvenc angol klasszikus a jacket potato variációktól kezdve croque madame, sajtos szendvicsek és mac and cheese is van az étlapon, és tényleg nagyon-nagyon jó, hogy itt a 2A terminálnál leülsz szépen, egy nagyon-nagyon gyönyörű interiőrben el tudod fogyasztani, és nagyon közel vannak a beszállókapuk is. És így a videón végére elérkeztünk egy olyan helyre, amitől pici sír a lelkem, hiszen hogyha nem lennék terhes, akkor egy barátnős utazáson biztosan itt kötnénk ki. Ez a hely nem más, mint a Bottega Prosecco Bar és Café. Így amúgy a Bottegában ülve kicsit meg is feledkeztem arról, hogy reptéren vagyok, és hogyha összehasonlítjuk a videóm elejét és most a videó zárását, tényleg azt lehet látni, hogy itt a reptéren bárki megtalálja a magának való helyet, és ha esetleg szeretnéd a nyüzsgősebb, food courtosabb, nemzetközi gasztrós hangulatot, akkor a Food Marketban megtalálod a különböző ételeket. Kicsit beljebb lépve pedig itt a 2A-nál a Soho és Bottega interiőrjében egy csendesebb, elegánsabb éttermi hangulattal tudunk találkozni, egy jó kis prosecco kíséretében. És mielőtt telekommentálnád a videómat, hogy terhesen mit iszom itt a Proseccot, elárulom, hogy megkínáltak egy alkoholmentes Proseccóval. Így egy kicsit a placebo hatás megvan, nagyon jó kis buborékja van, enyhén édeskés, de teljesen elégedett vagyok, hogy itt terhesen is megtalálom a helyemet, ha esetleg a barátnőimmel utaznék, és ők iszogatnának, nem érzem kimaradva magam. Én ezzel a kis pohárkával kocintok is veletek, és még egyszer nagyon köszönöm, hogy végig kísértétek a gasztró kalandomat itt a Budapest Airporton. Gyakori utazóként számomra a repülőjés nem csak arról szól, hogy funkcionálisan ideérünk a reptérre, felszállunk a repülőre és irány a célállomás, szerintem egy kicsit kellemesebbé tudjuk tenni az utunk élményét azzal is, hogy repülés előtt is egy kis időt szánunk arra, hogy megérkezünk, egy jót eszünk, egy jót iszunk. Ha egyetértetek velem, akkor ti is szálljatok egy kis időt repülés előtt, gyertek el korábban a reptérre, falatozzatok egy jót, különböző nemzetközi konyhák közül választva, igyatok valamit, vagy sör, proseccot, bort, bármit, és legyen egy gyönyörű, biztonságos és élvezetes utatok. Nagyon szépen köszönöm, hogy velem tartottatok, nézzétek meg a csatornám többi videóit is, egy kommenttel és egy lájkkal és bekövetéssel tudjátok támogatni a munkámat, és igyekszem még több érdekes videóval jönni hozzátok. Sziasztok!